Tehát akkor folytatom innen, megyek át a következő helyiségbe, ahova raktam le a járdalapokat. Itt is vannak a maguk szépségébe. Ott van a zöld bogyó. Felveszem. Ups, hát ez meg mi volt? Lement a nyomólap, ahogy ráléptem, és meg lett, írt itt valami tűz. Ajaj! Ez a tűz, ez bánt engem. Fölvettem ugyan a bogyót, csak közben megsérültem. Próbáljuk meg még egyszer. Tehát akkor megyek. Kinyitom az ajtót, és most nem itt megyek, hanem kerülővel, és akkor nem történik semmi, nyugodtan fölveltem a bogyót. És lenyomtam a járdalapot, megjelentek a dolgok, és megsérültem. Mi is ennek a viselkedése? Ezt neveztem ki akciólapnak. Itt ki tudunk vele íratni egy szöveget, tudjuk használni egyszer használatosra vagy többször használatosra. Tehát így akár egy kapcsoló is lehet, ami kibekapcsolgat dolgokat. Valamint az, hogy mennyi egységet menjen lefele, meg egy hangot tudunk neki adni. Ide raktam egy trigger zónát, aminek a viselkedése a sérülés. Itt ugye a mértéket, időt, meg a zónanagyságot tudunk beállítani, és ugye, hogy ne jelenjen meg az elején. Tehát csak egy valaminek a kiváltása által tud megjelenni. Van egy globális változóra való lehetőségünk, meg hogy csak egyszer sérüljön. Azon felül van itt nekünk egy részecskénk. A részecske az úgy néz ki, hogy többféle verzióból lehet választani, vagy akár szerkeszthetünk is egyet. Azt itt találjuk meg a részecske szerkesztőt. Ebben most nem megyek bele, mert ez nagyon hosszú leírás tartozna hozzá. Hogyan is működtetem ezt? Ha a vizuális logikai kapcsolatot bekapcsolom, láthatom, hogy össze vagyok kötve a trigger zóna és a nyomólappal. Ha megnézzük, itt aktiválja az objektumot, az van beállítva. Viszont volt egy olyan problémám, hogy a részecskével már nem bírtam összekötni, mert itt nekem csak az volt, hogy hajtson végre valami más. Aktiváljak egy másik objektumot, vagy deaktiváljak egy másik objektumot. Tehát ezt az objektumot nem tudtam használni vele. Ezért azt a megoldást választottam, hogy adtam neki egy nevet, egy másik nevet, ami lett a tűz, és a nyomólapunknál, a fejlesztési beállításoknál pedig ezt a nevet beállítottam a ha használmezőbe, és így működött is, mint látható volt. A következő részben tovább megyek egy kicsit a Blenderrel, és egy falat fogok létrehozni, várfalat.